kísérlet címe a Föld forgása és következményei. A kísérlethez három hozzávalóra van szükségünk, egy gömblombikra, egy alkoholos filctorra, illetve megfestett vízre. A gömblombik a égboltot, a kör alakú égboltot szimbolizálja, a megfestett víz pedig a látóhatár, és képzeletben az ember mindig ott áll a közepén. Alkoholos pizzán megrajzoltuk a napnak a látszólagos pályáját. Amikor viszintesen van a gömblombikunk, akkor azt a helyzetet szimbolizáljuk, amikor az egyenlítő felől figyeljük a nap látszólagos évi pályáját, és látszik, hogy 12 órás nappal és 12 órás éjszaka van. Ez a megvilágított, ez pedig a sötét éjszakai égboltot mutatja. Ha függőleges helyzetbe állítom a lombikot, az északi vagy a déli sarkon lévő megfigyelőt szimbolizáljuk, látjuk, hogy nem kel fel a nap, végig a látóhatár alatt marad, és ilyenkor 24 órás, illetve végül is egy fél éves éjszaka fog következni az északi, illetve a következő fél évben a déli sarkon. Ha megdöntöm a lombikot, akkor körülbelül egy olyan 45-47 fokos szögben, akkor Magyarország helyzetét szimbolizálom, és látszik, hogy a nyári fél évben ez a hosszabb a nappali oldal, és rövidebb az éjszakai, illetve a téli fél évben pedig az éjszakai a hosszabb, és a nappali oldal pedig a rövidebb. A márciusban, illetve szeptemberben pedig egyenlő lesz a nappalok és az éjszakák hossza. Ez a tavasz, illetve az őszi napi egyenlőség időpontja.